My redneck mother sang redneck mother, cooking us kids something to eat. Daddy drank tequila like Pancho Villa. When the Cowboys won or they got beat, that's Texas. That old Lone Star gravel making old truck rattle like a get your boot bit. Stepped on snake, Lord have mercy, the ground gets thirsty. Better buy a resistol or find some shade. That's Texas. That's Texas. That's Texas, home of George Strait, the king. Ain't no such thing as chili with beans. That's Texas, hard as a flat top griddle. Ain't got a band if you ain't got a fiddle. That's Texas, with a capital T. If I can't go to heaven, I got a plan B. And that's Texas, yeah, that's Texas. Na, sziasztok újra itt a csatornámon. Remélem sikerült mindenkinek hangulatba kerülni itt az egyperces jó hangulatú felvezetőm alatt. Én hangulatba kerültem, újra Texasba csöppentem minden Madeiráról. 4 év alatt szigetlakóként megtanultam, hogy az ember mentális egészségéhez elengedhetetlen, hogy időközönként elhagyja a szigetet, elutazzon jó messzire, hatalmas utazásokat tegyen, és annyi szabadságot és élményt szippantson magába, amivel kitart itt a szigeten további utazásokig. Mi mostanában legszívesebben az USA felé vesszük az irányt, és legutóbb Texasra esett a választásunk. Bár lehet, hogy inkább Texas választott minket, hiszen a férjemnek Houstonban, a Woodlandsben volt egy 2 napos konferenciája, és mivel ez egybeesett a születésnapjával és a házassági évfordulónkkal, egyik reggel egyszerűen kijelentette, hogy jöttök velem is, kész. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Tommy. Happy birthday to you. Thank you. Mi meg nem ellenkeztünk, lévén, hogy a NASA nekem amúgy is bakancslistás volt, és imádom az amerikai roadtripeket. A 2 napos konferencia után még 10 napig autóztunk. Bejártuk Houstont, leautóztunk a mexikói öbölhöz, jártunk a NASA-ban, körbeautóztuk a Houston, San Antonio, Austin háromszöget, jártunk egy igazi rodeón, ezt az előző videómban megmutattam nektek részletesen az összes versenyszámmal és az azt követő hatalmas bulival, line dance-szel együtt. Azt a videót megnézhetitek ezen a linken. Ebben a videóban pedig jön még az önvezető taxi, a világ legnagyobb benzinkútja, aligátorkóstolás, nem hagytuk ki a híres texasi barbecue-t, a briskitet sem, és még vidám parkozunk is egy kicsit a híres Six Flags-ben. Ja, és azt is meg fogom mutatni, hogy kötöttünk ki itt Texasban, Budán. És közben ide is érkeztünk a NASA-hoz, gyertek, menjünk be! A Space Center Houston főépületébe lépve egy hatalmas nyitott térbe érkezünk, az úgynevezett pláza területére. Innen nyílnak a különböző interaktív zónák és kiállítások. A bejárattól nem messze rögtön az űrverseny történetével találkozunk, egy nagyon látványos tabló mutatják be a hidegháború korszakát, azt, hogy a szovjet sikerekre válaszul Kennedy elnök kiadta a jelszót, és a NASA elindította az Apollo programot. Aztán fölnézünk a fejünk fölé, és karnyújtásnyira állhatunk az Apollo holdkomp alatt. Ez a konkrét darab egy tesztpéldány, amit az űrhajósok kiképzésére használtak. A rajta lévő arany és narancssárga fólia speciális hőszigetelés, ami a hold extrém hidegétől és melegétől védte a rendszereket. Pár lépéssel arrébb egy mennyezetről belógatott szkafanderes űrhajós modell tökéletesen szemlélteti, hogy milyen a nyílt űrben dolgozni. Ez a ruha nem sima öltözék, hanem egy komplett, egyszemélyes űrhajó. Ha valaki nem ismerné részletekbe menően a holdra szállás történetét és az azt megelőző eseményeket a szovjetekkel, a Laika kutya kilövésével, Jurij Gagarinnal, ami kiváltotta Kennedy elnök híres mondatát, 1962-ben hangzott el ez a mondat, amiben elmondta, hogy úgy döntöttünk, hogy a holdra megyünk, még ebben az évtizedben, nem azért, mert könnyű, hanem azért, mert nehéz. Szóval azoknak, akik nem ismerik mélyrehatóan ezt a történetet és a kiváltó okokat, szeretném elmesélni, hogy ekkor még az USA-nak szinte semmilyen technológia nem állt a rendelkezésére, hogy véghez vigye ezt a tervet. És mindössze 7 évvel később, 1969-ben elhangzott Neil Armstrong szállóigévé vált mondata. Kis lépés egy embernek, de hatalmas ugrás az emberiségnek, mert a NASA teljesítette az elképzelhetetlent, és sikeresen landoltak a Holdon. Ezt a kis mozit itt nézhettük meg a Space Centerben, ez még benne volt az alapárban, viszont be lehetett fizetni a Mission Control Tourra, aminek a keretében elvittek bennünket konkrétan abba az irányító központba, ahonnan annó a mérnökök végignézték
élőben az egész holdra szállást, ahonnan az egészet irányították. A termet hajszálpontosan úgy restaurálták, ahogy a holdra szállás napján kinézett. A konzolok, a székek, a monitorok, az asztalon felejtett papírok, kávéscsészék, cigicsikkek, minden teljesen korhű. Itt végignézhettük a holdra szállás eredeti archív felvételeit. Egészen libabőrös élmény volt ott ülni abban a székben, abban a helyiségben, ahonnan annó ezt élőben végignézték. Azt érdemes még tudni, hogy bár Kennedy indította el az egész Apollo programot, az előbb bemutatott 1962-es híres beszédével, viszont 1963-ban Dallasban merénylet áldozata lett és meghalt. Így a holdra szállást 1969-ben már Nixon követhette végig telefonon a Fehérházból, ezt a beszélgetést is végighallgathattuk itt. And this certainly has to be the most historic telephone call ever made from the White House. Végignézhettük a hazatérésüket is, és egészen megható volt látni Kennedy szavait, hogy mennyire hitt abban, hogy az évtized végéig Amerika valóra váltja az álmát, és sikeresen landol ember a Holdon, majd ezt követően, ami ennél is sokkal fontosabb, sikeresen haza is tér a Földre. Ezekre a külön túrákra ilyen kis villamosokkal visznek bennünket, tramtúrnak hívják őket, 3 alapból benne van az árban, csak le kell foglalni az időpontokat, hogy mikor szeretnél menni, érdemes előre, mert a legnépszerűbb túrákra főszezonban elfogynak hamar a jegyek. És képzeljétek el, hogy ide iskolák jönnek osztálykirándulásra, hát én nem tudom, de én nagyon nem ilyen helyekre jártam annó osztálykirándulásra. Nekem bakancslistás hely, hogy itt a NASA területére léphetek, nekik meg egy kötelező iskolai program. És most gyorsan tisztázzunk is valamit. Azoknak, akikben felmerült a kérdés, hogy ez valóban a NASA, vagy csak egy ilyen múzeum, egy kiállítás turistáknak. A válasz az, hogy mind a kettő. 2 center van, az egyik a Space Center Houston, ahová megérkeztünk, amikor beléptünk, másik pedig a Johnson Space Center, ez a valódi működő NASA. Pont azért visznek ezen a területen mindenhová ezzel a kis villamossal, mert itt nem lehet csak úgy mászkálni, ez egy szigorúan őrzött terület. Ez a valódi működő NASA, ahol a NASA mérnökei, tudósai és űrhajósai élik a mindennapjaikat, és végzik a kutatásaikat, és készülnek. Itt képezték ki Kapu Tibort is, mindjárt megérkezünk, és megmutatom, hogy hol. Ez a kampusz több mint 600 hektáron terül el, és olyan, mint egy önálló kisváros, saját irányítószámmal, saját tűzoltósággal, saját biztonsági szolgálattal rendelkezik. És körülbelül 10-11 ezer ember dolgozik itt nap, mint nap. És ami még ennél is elképesztőbb, hogy a kis vonatablakából nem csak a high-tech épületeket látni, hanem az igazi texasi vadvilágot is. A NASA bázisának jelentős része ugyanis természetvédelmi terület, így az épületek között ott legelésznek a hatalmas szarvú longhorn marhák, őzikék pukkannak fel a fák között, és a mocsaras vidékeken láttuk, hogy napoznak az aligátorok. Közben megérkeztünk a 9-es épületbe, azaz az űrhajós kiképző központba, és magyar szemmel az érdekes most számunkra, hogy itt képezték ki Kapu Tibort is. Ez a csarnok tele van az űrhajók és űrállomások életnagyságú makettjeivel. Az űrhajósok itt tanulják meg a nemzetközi űrállomás moduljainak minden egyes centiméterét. Mivel ez egy aktív munkaterület és nem egy steril múzeum, felülről egy emelt folyosóról nézhettük csak üvegen keresztül, és konkrétan azt láttuk, ahogy a mérnökök és a kiképzésen lévő űrhajósok odalent dolgoznak a prototípusokon. A NASA legfontosabb jelenleg futó projektje az Artemis program, amelynek az a célja, hogy 50 évvel az Apollo program után újra embert juttasson a Holdra, köztük az első nőt és az első színesbőrű űrhajóst. Viszont ezúttal nem csak egy rövid látogatást terveznének, hanem egy tartós emberi jelenlét bázis kiépítését a Hold déli sarkán, ami a későbbi Mars utazások ugródeszkája lehet. Számomra viszont a legelképesztőbb állomás az a Rocket Park volt. Itt egy hatalmas csarnokba lépünk be, ahol fekve terül el a Saturn 5-ös hordozórakéta, a tetején a kúpos Apollo űrhajóval. Bár az Apollo 11 eredeti földre visszatért kabinja Washingtonban van, ez a houstoni rakéta 100%-ban igazi repülésre épített darabokból áll. Ha nem törlik a későbbi Apollo küldetéseket, ez a szerkezet is a világűrben kötött volna ki. Nagyon picinek érzi magát az ember, amikor ott áll a 111 méter hosszú hatalmas monstrum alatt, és akkora, mint egy hangya, és teljesen elképzelhetetlen számomra, hogy ez a hatalmas tömeg hogy volt képes, és mekkora erő kell ahhoz, hogy kijusson a Föld vonzásából. De én nem is lettem rakétatudós, nekem az is teljesen elképzelhetetlen, hogy a repülőgép hogy képes a levegőben maradni. Mármint értem a fizikáját, meg felhajtóerő, meg mindennel tisztában vagyok, csak egyszerűen mégis felfoghatatlan számomra. Egy-egy ilyen tramtúr után mindig a főépületbe térünk vissza,
ahol még annyi látnivaló, érdekesség és program van, hogy ha az ember sok tramtúrt foglal be, akkor csak kapkodja a fejét, hogy mire marad idő. És nem is akarom, hogy túl unalmas legyen a videó, és még nagyon sok minden mást is meg akarok mutatni. Ennek a résznek csak annyi lett volna a lényege, hogy ha tehetitek, ha van kedvetek, ez nem egy elérhetetlen dolog. Ha valaki Texasban jár, akkor szerintem a NASA kötelező program 1 vagy akár 2 napot is el lehet itt tölteni. Gondoljatok bele, hogy itt besétálhattok egy életnagyságú űrállomás modul belsejébe, és itt testközelből látszik a nullgravitációs élet minden napja. Megmutatják, hogyan zuhanyoznak, mosakodnak az űrhajósok a súlytalanságban, hogyan vannak rögzítve a hálózsákok a falhoz, és hogy néz ki egy űrbéli konyha. Ettől a látványtól a gyerekeink természetesen nagyon megéheztek, úgyhogy meg is ebédeltünk itt a NASA egyik éttermében, van több is. Nem messze az étteremrésztől található az egyik legérdekesebb pontja a bázisnak, ahol meg lehet érinteni egy igazi holdkövet, amit 1972-ben az Apollo 17 küldetés során hoztak haza az űrhajósok, és hát érdekes érzés volt megsimogatni egy olyan kőzetet, ami több 100 000 kilométerre innen egy teljesen másik égitest felszínén formálódott. Mielőtt elhagyjuk a NASA-t, kint a szabadban ott vár ránk a leglátványosabb része az egész komplexumnak, méghozzá egy átalakított Boeing 747-es, aminek a hátára konkrétan rá van szerelve egy komplett űrsikló. És az a helyzet, hogy a NASA valóban így szállította a több tonnás űrsiklókat a landolási helyszínről vissza a kilövő állomásra. That's Texas. Yeah, that's Texas. Tell 'em about it, boys. Ha rengeteg tudomány és történelem után egy kis lazulásra vágytok, akkor jó hírem van, a Kema Boardwalk 15 percet található a NASA-tól, és nem érdemes kihagyni, hogyha az ember már amúgy is Houston déli oldalán van, mert a Mexikó-öböl partja valami fantasztikusan gyönyörű, és rengeteg csodát rejteget a számotokra, főleg, hogyha gyerekkel vagytok, ez a kis vidám park itt a Galveston-öböl partján mindenképpen megér egy kilándulást, mi itt töltöttünk egy éjszakát. That's Texas, home of the CJB. Ain't no such thing as chili with beans. That's Texas, hot as a flat top griddle. Ain't got a band if you ain't got a fiddle. That's Texas with a capital T. If I can't go to heaven, I got a plan B. And that's Texas. Yeah, that's Texas. Come and take it, boys. Amellett, hogy a gyerekek fantasztikusan szórakoztak, számomra ezt a helyet a legérdekesebbé a barna pelikánok tették. Én most láttam barna pelikánt először életemben, fehér vadon élő pelikánokat is tavaly előtt a kaliforniai roadtripünkön láttam. Az is szuper volt, de azokat már ismertem, viszont barna pelikánt még életemben nem láttam, még állatkedvesem. Itt meg 2 percenként szálltak el a fejünk fölött. Van még 1-2 dolog, amit én Texasban láttam, vagy tapasztaltam meg először, és ezek jönnek most. Az első az aligátorevés. Én nemhogy nem láttam, vagy kóstoltam még aligátort, én soha nem hallottam róla, hogy emberek megeszik az aligátort valahol. Hát itt Texasban ez igazi csemegének számít. Legalábbis itt délen a Mexikói-öböl környékén, ebben a fantasztikusan dizájnolt étteremben sikerült is megdumálnia minket a pincérnőnek, hogy kóstoljuk meg, mert igazán fantasztikus íze van. Erre először én pontosan olyan kidülledő szemekkel reagáltam, mint ez az óriás sügér. A nagymamám mondta régen mindig, hogyha rosszalkodtam, hogy árgus szemekkel figyel engem. Sose értettem, hogy ez mit jelent, de most vált nyilvánvalóvá. Na de viccet félretéve megadtuk magunkat, és megkóstoltuk az aligátort, amiről egyébként kiderült, hogy akárcsak itt Texasban, Floridában is évszázadok óta fogyasztják, már az indiánok is fogyasztották, szóval ez teljesen nem új keletű dolog, csak az én tudatlanságom, hogy eddig még nem hallottam róla. Úgy, hogy ráadásul 2011-ben egy hónapot töltöttünk Floridában, ott volt az esküvőnk. We have the fried alligator. This is our shrimp and crab dip, our cheese curds, and then our chicken quesadilla. All right. And then we have some fried onions under the alligator. All right. Awesome. Thank you very much. Mit teszel? Alligátort. Aligátor. És milyen íze van? Polip. Polip íze van? Majának ízlik. Eszünk aligátort. Én még nem ettem. Hova ez mi, takó? Rántott aligátor. És ez mi? Ez takó? Aztán akkor ebbe van rákapban egy. Az én 2 gyerekem simán megkóstolta az aligátort, hiába nem éltek egy percet sem Magyarországon, ebből a szempontból nagyon magyarok, ha valami ki van rántva, azt szó nélkül megeszik. De csak előételnek lévén, hogy kamaszok, még utána jöhet 2 nagy Texas burger, lassan olcsóbb lesz őket ruházni, mint etetni. És finom?
Hallottátok már azt a mondást, hogy Texasban minden nagyobb? Ezt teljes mértékben csak alátámasztani tudom. Elképesztő terek, hatalmas felüljárók, soksávos utak, európai szemmel teljesen elképesztő látvány. Houston környékén van olyan stráda szakasz is, ami a gyűjtősávokkal együtt 26 sáv széles. Hát mit szépítsek, aki már régebb óta követi a tartalmaimat, tudja, hogy milyen beszari vagyok. Nem voltam mindig nyugodt ezeken az autópályákon, olyan kamionok mentek el mellettünk elképesztő sebességgel, hogy még fele akkorát sem láttam életemben. Úgyhogy én mindig próbáltam Tomit arra ösztönözni, hogy inkább ilyen kis mellékutakon menjünk, amik szintén ilyen háromsávos, normális magyarországi autópályáknak feleltek meg. Úgyhogy gondolhatjátok, mennyire örültem, amikor bejelentette, hogy tankolni kell, meg kell állni egy benzinkúton. Így találtuk meg a Buc-ee's-t, ami hogy a világ legnagyobb benzinkútja. Illetve benzinkút hálózata, ami Texasból indult, de most már az USA több államában is megtalálható. A legnagyobb Texasban 6900 négyzetméter. Általában 120 tankolófejes töltőállomással rendelkeznek, ahol nincs várakozás, és a kamionok be sem mehetnek, csak személyautók. Azt gondolom, nem kell ecsetelnem, hogy mindent lehet kapni, a cicanadrágtól, a süteményen keresztül, a szárított húsig, amit a 19. századi texasi cowboyok az őslakos indián törzsektől vettek át, ugyanis ilyen formában a hús nem romlott meg, és hónapokig vihették magukkal a marhahajtásokra. Erre rendkívül büszkék az amerikaiak, igazi nemzeti kincsnek számít. A másik nemzeti kincsük pedig a brisket, ami szintén egy szegény ember eledel volt a 19. században, a marhaszegynek a legkeményebb része, és egyszer csak rájöttek, hogy ha 10-16 órán keresztül alacsony hőmérsékleten füstölik, akkor rendkívül finom, szaftos, omlós hús lesz belőle. Itt a Buc-ee's-ban, abban a pillanatban, hogy kikerül az új hús a sütőből, hangos kiáltással jelzik mindenkinek, hogy megérkezett a friss hús. Kétféleképpen készítik, vagy csak simán szép nagy szeletekre vágják, vagy pedig egészen apróra, és a saját szaftjával és házi barbecue szósszal keverik össze. És így kerül a finom friss puciba. A szószos verziónál természetesen újabb hangos kiáltással jelzik, hogy előkerült a szósz is. Ha az ember nincs erre felkészülve, azért elég váratlanul éri, majd összepisültem magam, amikor először felordítottak mellettem, azt hittem, hogy nem szabad filmezni. Gyorsan eltettem a telefont is. És ha már így szóba került, a Buc-ee's a világ legtisztább WC-je cím is. Ez még csak a bejárat, tényleg patyolattiszta volt minden. Nézzétek ezeket a WC-ket, mint a parkolóban, mutatja, hogy melyik szabad, melyik nem szabad, és rengeteg van, egy pillanatig nem kell egy sorba állni. A másik nagy meglepetés minket Austinban ért, ahol láttuk, hogy Waymo önvezető taxik közlekednek, és rájuk van írva, hogy Uber. És ennek nagyon megörültünk, mert 2 évvel ezelőtt San Franciscóban ki akartuk próbálni a Waymo-t, de nem tudtuk, mert a Waymo appon keresztül lehetett csak rendelni, a Waymo appot meg csak az amerikai App Store-ból lehetett letölteni, az európai App Store-ból nem volt elérhető. Itt viszont Austinban egy sima Uber appon keresztül meg tudtuk rendelni, és ki tudtuk próbálni. Ezeket a kis csiné fehér elektromos jaguárokat a Google fejlesztette ki, és a tetőre és az oldalára szerelt lézeres radarok és kamerák segítségével a Google fejlett mesterséges intelligenciája irányítja. Tehát ezt tényleg úgy kell elképzelni, hogy senki az égvilágon nem ül a volánnál. Nem mondom, hogy nem izgultam, de a statisztikák azt mutatják, hogy ezek az önvezető autók sokkal kevesebb balesetet okoznak, vagy kevesebb balesetben vesznek részt, mint az emberi vezetésű autók. A középső képernyőn valós időben láthattuk, ahogy a szenzorok és a lézeres radarok feltérképezik a környezetet, látta a gyalogosokat, a többi autót, a lámpát, a sávokat, még azt is látta, hogyha indexelnek az autók, tehát tényleg mindent láttunk, hogy teljesen jól észleli a környezetet. Amerikában már egyre több nagyvárosban van jelen, San Franciscóban, Los Angelesben, itt Austinban, Phoenixben, és Dallasban és Houstonban is tervezik már. Örülök, hogy sikerült kipróbálnunk. Azt kell, hogy mondjam, hogy az első 1 perc után teljesen megnyugodtam, láttam, hogy biztonságban vagyok, és tudjátok, ez mit jelentett? Tényleg nem féltem. Úgyhogy szerintem így kb. Senki nem félne benne. Jó élmény volt, ezt is kipipáltuk. Egyébként ezért jó elhagyni a szigetet, és ezért szeretünk nagyon az USA felé jönni, mert újdonságokat fedezünk fel. Nagyon sok minden van, ami Madeiráról hiányzik nekünk most, hogy a gyerekek kamaszkorba léptek.
Maját Madeira egyetlen játszóházába már be sem engedik, mert 12 éves korig van, nagyobbaknak szóló szórakoztató központok, játszóházak, trambulinparkok, vidámparkok meg egyszerűen nincsenek. Úgyhogy mi ezeket az élményeket akkor tudjuk nekik bepótolni, amikor elutazunk. És ilyenkor nem fogjuk vissza magunkat, nem spórolunk sem idővel, sem pénzzel. Mi erre szeretjük a legjobban költeni a pénzünket, hogy a gyerekek jól érezzék magukat, hogy új dolgokat fedezzünk fel, élményeket szerezzünk. Semmi más nem fontos ezen a világon. És az USA ebben verhetetlen. A klasszikus amerikai Family Entertainment centerek, mint a Dave & Buster's, vagy a Main Event, vagy csak egy egyszerű bowling klub árkádcsarnokkal rengeteg élményt és szórakozást kínál a kamaszoknak. Egyszerű bowling klub alatt ezt értem, alig látni el a végére olyan hatalmas, és hát ezek az árkádcsarnokok pedig majdnem mindenhol jelen vannak. Órákat lehet itt eltölteni a szimulátorokon, a különböző játékgépeken. Itt általában az ember vesz egy jegyet, és azzal mindent tud használni. Erre a kártyára folyamatosan gyűjti a pontokat, amit a gépen nyer, és a végén ezt le lehet egy sztorban vásárolni mindenféle hülyeségre. De nem ez a lényeg az egésznek, hanem az, hogy tényleg órákat el lehet itt szórakozni, és még én is nagyon jól éreztem magam, rengeteget játszottam. Vannak retrogépek is, az ilyen nyanyáknak, mint én, meg apának, miután végzett a konferenciával, tudott egyet pac-manezni, flipperezni, de a legmodernebb VR gépeket, szimulátorokat sem hagytuk ki. Viszont nem csak a szórakozás, amire ki vagyunk teljesen éheztetve itt Madeirán, hanem a tudományok is. Úgyhogy mutatok pár képet a Houstoni Természettudományi Múzeumból, ami az USA egyik leghíresebb kiállítása, és a tudományt olyan látványosan tálalják, hogy még a felnőttek álla is leesik. És ezekre szükség van, és erre csak akkor jön rá az ember, amikor ezek a dolgok nem elérhetőek számára. Ismerkedés a periódusos rendszerrel. Nagyon jó. Nem csak nézelődni lehet és okosodni, hanem ki lehet próbálni a különböző fizikai törvényszerűségeket. Itt például Maja a puszta kezével megemeli ezt a zongorát, csak annak köszönhetően, hogy minél több csigát használ, annál könnyebb megemelnie, és így megtanulja, hogy minél hosszabb a kötél, annál kevesebb erő kell, hogy felemelje. Miközben a befektetett munka ugyanannyi. Vagy itt ennél a körülbelül 220 kilós motornál megtanulja, hogy minél hosszabb az erőkar, annál kevesebb erőt kell befektetni, hogy fel tudja emelni. Így még több könyösi, és nagyon nagy a Nagyon boldog volt, hogy átláthatja, hogy miről tanul az iskolában, és azért ezt otthon nehezebb kivitelezni. A leglátványosabb rész viszont a dinoszaurusz csarnok volt, ahol a gigantikus T-rexek és triceratopsok nem csak állnak egy helyben, hanem konkrétan a csontvázak akciójelenetbe vannak beállítva, mintha éppen vadásznának vagy harcolnának egymással. Vagy éppen az emberrel, aki a tűzzel próbálja őket távol tartani és elijeszteni. De van itt minden más is, meg lehet ismerkedni Texas komplett élővilágával, ami higgyétek el nekem nagyon gazdag, rengeteg állat él itt, hatalmas területen, és ezeknek jó része biztosan meg akar ölni. Mérges kígyók, mérges pókok, aligátorok, fekete medve, vaddisznók, pumák, farkasok, skorpiók, tűzhangyák, sorolhatnám még. Ilyenkor meg nagyon jó arra gondolni, hogy a világ egyik legbiztonságosabb helyén élünk, hiszen Madeirán ezekből semmi sincs. Látjátok, mindig mondom, az éremnek mindig két oldala van. Minden helynek megvan a maga pozitívuma és negatívuma is. A kérdés csak az, hogy az adott életszakaszban hol van a fókusz. Mi most épp egy olyan életszakaszban vagyunk, ahol igen fontos lenne, hogy amikor a gyerek Egyiptomról tanul az iskolában, akkor el tudunk jönni egy ilyen helyre, ahol a száraz tankönyvi szöveg és a papírra nyomtatott képek helyett hirtelen életre kell a történelem, és karnyújtásnyira állhatnak a több ezer éves eredeti szarkofágoktól, igazi múmiáktól és aranyműves kincsektől. Ez egy teljesen más dimenzió. Így nem bemagolni kell az anyagot, hanem egy életre szóló élményé válik a tanulás. Szóval, ha valaki Houstonban jár, eljött megnézni a NASA-t, szerintem semmiképpen ne hagyjátok ki a Természettudományi Múzeumot sem, mert garantáltan élmény lesz az egész családnak. Miután Maja aláírta a függetlenségi nyilatkozatot, már mentünk is tovább San Antonióba. Az estét már itt töltöttük a híres Riverwalk mentén egy szállodában,
Nagyon hangulatos város, tele fénnyel, de tényleg itt mindenki van világítva, a sétahajók, a városnéző kis hintók, amik pont úgy néznek ki, mint ahogy a Hamupipőkében elképzeltük, és ennek egy romantikus oka van, rengeteg lánykérés van itt San Antonióban. Illetve sokan jönnek ebbe a gyönyörű városba csak úgy romantikázni, egy kicsit olyan, mintha Texas Valencia lenne. Mi innen mentünk másnap a rodeóra, amiről már csináltam külön videót, úgyhogy most indulunk is tovább Austinba. És itt van a csavar a történetben, ahhoz, hogy San Antonióból eljussunk Austinba. Keresztül kellett menjünk Buda városán. Igen, Budán. A környéken rengeteg német nevű város van, mint például Schulenburg, szóval mindenki döntse el, hogy vajon honnan kapta Buda a nevét. A hivatalos történet szerint egy spanyol szóból jön, a viudából, ami özvegyet jelent. Hát én erről nem vagyok meggyőződve, de most mindegy is, a sztori, amit el akarok mesélni Budával kapcsolatban, az életünk egyik legcikibb története, és azért mondom el, hogy nehogy egyszer ti is így járjatok. Történt egyszer ugyanis Budán, Texasban, hogy betévedt ebbe a kisvárosba egy magyar család, aki Madeiráról jött, és előtte Németországban élt 10 évet, joggal feltételezte tehát, hogy mivel világot látott és több nyelven beszél, simán beülhet egy helyi étterembe egy sült csirkét rendelni, semmi meglepetés nem fogja érni. Meg is rendelte Tomi a Chicken Fried New York Stripet. Ám amikor a sült csirke megérkezett, forgatta ide, oda, jobbra-balra, és sehogy sem akart úgy tűnni, mintha csirke lenne. Mindenképpen úgy tűnt, hogy ez egy marha hússzelet. Úgyhogy azt gondoltuk, hogy valószínűleg összetévesztette a pincérnő a rendelésünket. Ezért szóltunk neki, hogy mi csirkét rendeltünk, de nem csirkét kaptunk. Erre jó ízűen felnevetett, közölte velünk, hogy mi biztos nem idevalósiak vagyunk, és elmagyarázta, hogy a chicken fried kifejezés annyit jelent csak, hogy rántott csirke módjára készült valami. Jelen esetünkben egy nagy marhaszték. Ezt jelentette a Chicken Fried New York Strip. Hát ezt tanította meg nekünk egy pincérnő a texasi Budán. És most már ezt is tudjuk, és ti is tudjátok, ha néztétek idáig a videót. Chicken fried-ot rendeltem. És hát kiderült, hogy ez nem csirkéből van. Nem. Később Austinban kiálltunk a belvárosi Congress Avenue hídra, ugyanis ez alatt él Észak-Amerika legnagyobb városi denevér populációja, és több mint 1 millió denevér egyszerre rajzik ki a híd alól naplementekor, ami miatt több ezer ember gyűlik össze itt minden este, a hídon, a parton és a vízen egyaránt. De aznap este, amikor mi ott voltunk, úgy döntöttek a denevérek, hogy ma mégsem jönnek ki. Előfordul ilyen nagyon ritkán, úgyhogy mi pont így jártunk, meg az összes ember a hídon, és most sajnos ti is. Mert ezt nem tudom megmutatni. Szerettünk volna még egy napot maradni, de a gyerekek kinézték maguknak Amerika leghíresebb vidámparkját, hogy visszafelé mindenképpen szeretnének bemenni a Six Flagsbe, ami szintén egy igazi texasi büszkeség, ugyanis innen indult útjára 1961-ben, és innen nőtte ki magát a világ legnagyobb vidámpark hálózatává. A neve, a Six Flags, a 6 zászló, arra a 6 különböző nemzetre utal, amely a történelem során uralkodott Texas felett. Spanyolország, Franciaország, Mexikó, a Texasi Köztársaság, az Amerikai Konföderációs Államok és az Amerikai Egyesült Államok. Ma már több mint 25 vidámparkot üzemeltetnek Mexikótól az USA-n át egészen Kanadáig, és hát nem a finomkodásról híresek, a hullámvasútjaik rekordokat döntögetnek, náluk vannak a világ legmagasabb kilövőpályái, a legőrültebb hurok kombinációk és a szinte függőleges lejtők. Én nyilvánvalóan semmire nem mertem felülni, a gyerekeket meg egész nap nem lehetett leseszedni. Ami még érdekes és különlegessé teszi az élményt, hogy még a 90-es években a Six Flags kizárólagos licensz megállapodást kötött a Warner Bros.-szal, és ezt teszi lehetővé számukra, hogy a vidámparkjaikban törvényesen használhassák a Warner ikonikus karaktereit és márkáit. Szóval tele van a park DC komik, szuperhősökkel, gonosztevőkkel, Batman, Superman, Wonder Woman, Joker, mindent meg lehet találni, Looney Tunes, bolondos dallamok, tapsi-hapsi, Dodó, Kacsa, Csőréke, Szilveszter, Gyalogkakuk, a gyerekek csak kapkodták a fejüket. És egyébként mi is, úgy az egész út során Texas óriási, tele van meglepetésekkel, élményekkel, de a legnagyobb élmény nekünk továbbra is a rodeó marad, hogyha ez a videó tetszett, azt mindenképpen nézzétek meg, nem hiába kapott külön videót, imádtuk az egészet, minden pillanatát. Tényleg rengeteg élménnyel tértünk vissza Madeirára, legközelebb valószínűleg újra valamilyen madeirás videóval jövök, de azért hozok majd shortokat, reeleket, továbbra is az USA-ból is, Madeiráról is, kövessetek az Abigélet csatornákon, Facebookon, Instán, TikTokon, majd találkozzunk legközelebb itt. Sziasztok!